A 2026-os szezonban a Forma 1 a feje tetejére áll. Az új szabályrendszer izgalmakkal kecsegtet új partnerek számára is. Na de kik ők, és pontosan mi változik 2026-ra? Erre keresünk választ a mai videóban. A csapatok. A Manor 2016-os távozása óta 10 konstruktőr mérte össze erejét a Forma 1 aszfaltjain, azonban 2026-ra ismét 22 fősre bővül a mezőny, ugyanis a Cadillac csatlakozik a motorsport csúcsához. A politikai háttérbe most nem mennék bele, úgyhogy legyen elég annyi, hogy ez a csatlakozás sem volt zökkenőmentes. A maradék 10 csapat közül átalakul a Sauber, hiszen most már Audi néven fognak szerepelni a sportban. A szabálymódosítás új motorgyártókat is bevonzott, így történhet, hogy az Audi és a Ford is saját motort fog gyártani. A Renault viszont nem fektet többet saját motor építésébe, ezért Mercedes partnerekké válnak. Itt egy ábra arról, hogy melyik csapat milyen motorral fog versenyezni a 2026-os szezonban. A versenyzők. A rajtrácson alapvetően nincs nagy mozgás, mindenki inkább stabil pilóta párossal vág neki az új érának. Kivétel a Red Bull házatájéken található, hiszen a bikások Tsunoda helyére Isaka Dzsart ültetik. A francia ülését pedig a mindössze 18 éves, Forma 2-ből fellépő Arvid Lindblad kapja meg. A Cadillac két erős veteránt választott Bottas és Perez személyében. A naptár. A versenynaptárt illetően egy lényeges változás van 2026-ra, az Emilia-romagnai nagydíj távozása és a spanyol nagydíj Madridba költözése. Az új fővárosi pálya a Madring nevet kapta, és egy 5,5 km hosszú utcai pálya 22 kanyarral. Barcelonában ettől függetlenül továbbra is lesz futam, mostantól Barcelona katalóniai nagydíj néven. Az autók. A motorok területén jelentős elektromosítás lesz tetten érhető, hiszen az eddigi 120 kW-ról 350-re nő az MGU-K, azaz a fékezéskor elpazarolt mozgási energiát elektromos energiává alakító elektromotor teljesítménye. Az MGU-H, vagyis a kipufogó gázok hőjét elektromos energiává alakító motor megszűnik. A motor belső égésű fele az eddigi 630 kW-ról 400-ra csökken. Tehát egy kis matekot használva megállapíthatjuk, hogy összességében a teljesítmény nem változik, ugyanúgy 1000 lóerő körül lesz. A 2026-os szezontól a motorok teljes mértékben fenntartható üzemanyagot fognak használni. A DRS a 2025-ös Abu Dhabi nagydíjon lehúzta a rolót, a helyét pedig aktív aerodinamikai első és hátsó szárny, valamint az úgynevezett MOM veszi át. Ez a mozaik szó a manuális felülírás mód angol megfelelőjéből jön, ami röviden annyit tesz, hogy amikor a pilóta ezt a MOM gombot nyomja, nagyobb teljesítmény leadására lesz képes az autója. Ezt a módot viszont csak akkor lehet használni, ha az FIA szerint meghatározott időkülönbségen belül halad a pilóta az előtte lévőhöz képest. Tehát elméletben hasonló a DRS-hez. Az aktív aero ezzel ellentétben nem csak a támadó pilótának áll rendelkezésére, ugyanis a kijelölt zónákban mindenki nyithatja majd a szárnyait. Ezzel az FIA nem az előzéseket akarja tehát segíteni, hanem a légellenállás csökkentésével a fogyasztást szeretné optimalizálni. A szárnyak nyitott állását nevezik majd X-módnak, az zártat pedig Z-módnak. Az autók minimálisan, de méretben is csökkenni fognak. A tengelytáv 360-ról 340 cm-re, a szélesség 200-ról 190-re, a minimum súly pedig 800-ról 768 kg-ra csökken. A kerekek is kisebbek lesznek szélességre, az első 2,5 cm-rel, a hátsók 3-mal. Az autó aljáról pedig eltűnnek a Venturi csatornák, amik a 2022-es szabályok alapját képezték. Jelenlegi szimulációk szerint az autók leszorító ereje 15%-kal fog csökkenni, köridők tekintetében pedig körülbelül 2 másodperccel lesznek lassabbak elődjeiknél. Biztonságban is lesz előrelépés, amit a túlélő cellák szigorítása bizonyít. Mostantól 16G helyett 20G-s erőhatást kell kibírniuk. A pályán lévő sportbírók biztonsága érdekében pedig egy áramtalanított állapotot jelző fény fog megjelenni az autókon. Kisebb változás éri a festéseket is, ami abban nyilvánul meg, hogy mostantól az autók 55%-át köteles valamiféle festéssel, és nem karbonnal borítani a csapat. Az előszezon. A festésbemutatók időpontjainak körülbelül a felét tudjuk csak, legalábbis a videó felvételének pillanatában, ezeket most a képernyőn láthatjátok. Az előszezoni teszteket illetően pedig január 26 és 30 között egy privát teszt lesz Barcelonában, majd pedig február 11 és 13, valamint 18 és 20 között nyílt teszt lesz Bahreinben. Ha bármi kérdésetek lenne a 2026-os szezont illetően, írjátok le kommentben. Tetszéseteket és nem tetszéseteket jelezzétek like, illetve dislike formájában, és mindenféleképpen meséljetek ismerőseiteknek a csatornámról, ezzel is segítve a munkámat. Köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk, de addig is, sziasztok!